Ja. Sziasztok, ez itt a Monster Survival játék, és kipróbálom, hogy milyen. Most kezdtem. Csak pisztolyom van. Hello? És most mi van? Hajt. Drag to move. Collect. Climb as. Oké, megyünk. Jó, jól van ez. Gyorsan másszunk fel ide. Oké, eddig jól játszok. Nem áll, fel akartam szedni ezt az egy dolgot. Bakker. A második fév, oké. Itt van a level 2. Juhú! Egy bomba volt benne. Hú, mi legyen? Legyen long shot. Ez így jó? De jó? És innen a fedről is le tudom lőni a pénzt. Ójaj, ugatott a zombi. És zombi hogy tud már ugatni amúgy? Ez olyan szép. Nem értem. De jó ez a játék, ez nagyon jó játék. Ezt többször is fogom játszani. Akkor vegyünk egy Uzit. Jó Uzi. Oké, ez eddig jó. Juhú! Uzi! Jó volt ez a long shot. Ez nagyon jó volt ez a long shot, mert most már Uzi is van. Juhú! Ez nagyon jó! Ez a soldier. Akkor legyen soldier. Nem tudom, mit jelent az. Nem akarok ilyen, hogy hívják ott. Hú, vegyük egy crossbow-ot. Bubblegum, mi van? Ez így oké. Ne vegyük más. Nem kell újraéleszteni engem. Én magamtól is újraéledek. Vagy ez igazából akarom, hogy nagyobb legyen a HP. Juhú! Megyünk! Ez nehéz egy kicsit az irányítás. Jó! Long shot! A long shot az nagyon jó. Hú! Legyen valami. A pisztoly. Inkább legyen ez a pisztoly. Amúgy is olyan nehéz. Huhú! Oké, gyorsan át kell érkezni ide.
Jó! Most nagyon jól játszottam. Szerintem majd vehetnénk... Aha!